Nem tudom, mit mondjak, megérkezett az első hal ébredő erőre. Nagyon örülök neki. Megvan a második hal is így éjszakára. Ugyanolyan maszatolós, ejtős kapással jött, mint az előző, de végül elhúzta. Ugyanúgy ébredő erő. Hát megjött a reggeli ébresztő, ismét ébredő erő, hát most már gyakorlatilag 3-0-ra vezet. Jó erőben van, még egyelőre nem mértem, de azon is túlesek mindjárt. Hát ideje frissíteni. Első éjszaka mindjárt 2 tokkal kezdtem, 12-80-as, meg egy 10 kg körüli, de azt igazából nem mértem le. Volt egy nagyjából 6 kilós ponty, ami egyébként nagyon szép volt, már csak azért is nem videóztam. Első éjszaka nagyjából ennyi, utánuk érkezett egy 13 plusz ponty. Második éjszakát sikerült kapás nélkül megúszni. Bevallom őszintén, nem erre számítottam. De viszont remélhetőleg most délfele megjön a várva várt hal. Idén úgy vettem észre, nálam legalábbis így működik, hogy este, éjszaka, hajnalban ébredő erő, de ahogy feljön a nap, onnantól kora estig a rodin. Hát most sem volt másképp. Az
Az etetést szokásom a szívem, most sem vittem túlzásba. 4 darab felezett boili és 3 darab egész boili kerül a hajóba, a hozzájuk tartozó aminó locsolóval, ami jelen esetben a rodin, tehát banánkril. Eléggé lehűlt most már a víz, ugye ősz van, tehát indokoltabbá váltak a dipek, különféle locsolók, ezért is használom ezeket. Kérdezték tőlem többen is, hogy miért hagyom bent több órára is az oldódó csalikat. Szeretném megmutatni, hogy például a rodinnal így néz ki 16 óra után. Ugye ez volt a vízben, ez pedig a még használatlan forma. Hát megérkezett az első komolyabb hal, a rodint húzta el. 16,3 kg. Fú, nagyon szép, olyan szép mintája van. Szép nagy uszonyok. Hát jót küzdött, bevallom, nagyobbnak hittem, de így is nagyon örülök neki. Abszolút jó zárása ez a túrának. Le is teszem, mert nem könnyű.